Megmutatom, szemléltetem. Ez a babaöböl más, mint a többi, és hogy miért is, azt megmutatom nektek azonnal. Az első, az a fekvőfelülete. Minőségét tekintve steppelt, vastag szivacs van benne, és hozok ide hozzá egy másik matracot, megmutatom, szemléltetem, hogy mennyi a különbség, fölül, illetve itt oldalt is, hogy ez a babaöböl, amit én most bemutatok nektek, ez ennyivel nagyobb fekvőfelülettel rendelkezik. A másik fontos tulajdonsága, amikor leszeditek elől és odahúzzátok magatokhoz az ágyhoz, akkor ezen van egy olyan plusz, amit érdemes, hogyha szem előtt tartjátok, amikor babaöbölt vásároltok. Szétszedem és megmutatom. Lecipzározta, van benne egy ilyen legurulás védelem, leesés gátló, amikor az ágyatokhoz toljátok a babaöbölt, akkor egy plusz védelmet biztosít. Ez a rész itt, megfogjátok, és ide be lehet csatolni. Gyönyörűen így. És akkor nem fog ott lógni. És mennyivel szebb. A magasságát tekintve ez 6 ponton állítható. Nos, akkor meg is érkeztünk a legalsó szinthez, és dönthető is, ezt tudják a társai is, de azért megmutatom, és akkor dönthető, melynek előnye, hogyha sokat bukik a baba, refluxos, az orvos is javasolja, akkor lehet rajta dönteni. 3 színben elérhető, ezt is megmutatom nektek. A babaöbölt a Karateru gyártja, ő az elsők között van, akik babaöblöket gyártanak. 3 színben láthatjátok. A neve pedig